Sziasztok, Mango vagyok, és egy újabb replay csatával köszöntelek titeket, amit Mokka fogott, de Mokka játszott le a T-28 Concept tankkal. És kezdjük is a csatát. Láthatjátok, még annyira friss a tank, hogy nem is állított át a lőszert. Szóval ez valószínűleg az első csaták között lehetett, amikor még a könnyített matchmaker még érvényben van. Szóval el is indulunk a pofoszkodó részre, tekintve, hogy van egy borzalmasan jó páncélunk. Annyit kell tudni róla, hogy itt és itt belőhető, sehol máshol. És hogyha ő szögben áll, akkor mint láthatjátok, ez a részékupola már kitakaródik, és az ágyút el lehet annyira forgatni, hogy ez is kitakaródjon. Így gyakorlatilag sebezhetetlenné válunk, bár ilyenkor a trackre kell figyelni, mert az amerikai tankoknál elég gyenge szokott lenni. Ugye bár sebességünkről azt kell tudni, hogy nem vagyunk valami gyorsak. Tehát egy tipikus amerikai tank, egy kicsit a T-95-höz tudnám hasonlítani a saját szintjén. Bár mondjuk annyira nincs jól páncélozva. Meglátjuk a KV-1-et és el is indulunk felé, hogy megakadályozzuk a flankelést. Célzunk. Be is visszük egy 3-12-essel. És még valaki valószínűleg, most tudom, kilőhetett bele egy 200-as, valószínűleg lehet, hogy az arti volt. Gyorsan felrakjuk a lánctalpat, hogy a hacket ne lőjön meg, de sajnos gyorsan töltött és eltalált minket egy 2-13-mal. Átlagat csapzott, úgyhogy nincs baj. Letrekkeltek minket, viszont nem sebeztek, ami jó. Viszont nem értem, hogy miért nem fordítja rá Mokka, miért nem fordította rá Mokka addig is az ágyúját. Mindegy, egy mellé lőtt. Szerintem, nem tudom, igazándiból mit csinált. Mindegy, így sajnos az életünk felét már körülbelül elvesztettük, ami hát nem egy túl jó dolog, és igen, 380 megbőjük Cromwellt, viszont csapattársunk odafigyelve teli benyomott minket 204-jel, ami gyakorlatilag akár mondhatni az, hogy meccs döntő tényező volt, legalábbis bizonyos esetben fontos lehetett volna ez a 204 HP. Megint lepattan rólunk a Tigris 1, és belőjük, és meg is szerezzük a második killünket, 1413 sebzés és 1255 páncél által felfogott sérülésünk van eddig, és még a csata korán sincs lejátszva, bár az ellenfél elég erősen vezet. Szóval, igen, mi meg gyakorlatilag egy, maximum két lövésesek vagyunk a tankoknak. Úgyhogy elég óvatosnak kell lennünk. Fölmegyünk. Igen, de hátsó tornyos TD-ről van szó, ezért igen, hát hogy is mondjam, nincs sok ágyus ügyedésünk. A Pantheren 10-et sikerült 260 HP-ról lelőnünk, és így három killünk van már. Automatizást rátettük, nem lőttük el magunkat. Még mindig rajta van az automata célzás, most elvettük. És hát nézzük, megnézzük a Cromwell-t, meg a Churchill 1-et. Lepattantak rólunk. És 52 szizátot kell elég gyorsan kivégeznünk. Sikerül belőlünk egy 3-28-at, így a felét már elvesztette az életének, és T-34-85-ben láttunk, kiderült, hogy nem csak csapattársat tud lőni, hanem ellenfelet is. Na szóval, három killünk van ugyanúgy, és ott van két tank. Először mindenképpen a Cromwellt kell lenek meglőnünk és kivégeznünk, tekintve, hogy ő a veszélyesebb, és őt is lőttük meg szerencsére. A Rudy megölte
és a Rudy meg is semmisítette. Amerikai ágyú igazándiból mondhatni, hogy sokkal pontosabb, mint ami papíron van, viszont azért nem nem elmiszelhetetlen vele az ellenfélvel. És 4 killünk van, 2500 sebzésünk. És eléggé, hogy is mondjam, úgy néz ki, hogy egy hacker mindjárt be fog flankálni minket. És itt fel is gyorsítom az időt. Viszont, jól tudom, most megjelenik a GC, és Mokka megfordul, hogy segítsen T-34-85 barátunknak. T-34-85-ot meg is lőjük. Meglőjük a Church Gun karriert, ami mostantól már csak egylövéses. Ki is végezzük. És 5 killünk van, és megjelent a hacket. Meglőttük, nem lőjük meg a T-34-85-öt. Lepattan, meglőjük a TMC-85-öt. És próbáljuk lerammolni. Viszont 7 HP-n ott marad. És vége a csatának. Ilyen kicsi kellett, meg legyen a Top Gununk. De a Hackettnek végül is sikerült megszivatni minket, és ezzel ő megszerezte a Top Gunját. Azt kell mondom, hogy elég élvezetes csata volt. Igazi kis mozgó erőd ez a tank. 3777 sebzésünk lett, és 3945 páncéltal felfogott sebzésünk. Ez, kérlek srácok, 8000 vént így adott. Úgyhogy nem volt egy rossz kör. Köszönöm a megtekintést, sziasztok!